Itt egy csafé. Jól néz ki. Élőben is. Elő van a motorja. Nem hiszem a váltója. Itt a Jagdtiger. Jagdtiger maga. Hát ez se kicsi. Nagyon, hát kurva nagy igazából. 10 méter hosszú legalább. Nem is tudom. Megőrülsz. És Turmorzer Tiger. Ennek az ágyúnak a neve. Hát ez körülbelül akkora, mint én, vagy még nagyobb. Ez az ágyú cső. És fölveszi a hangomat. Lőjél velem. Kösz. Jagdtiger. Kentaur Dozer. Ezek ilyen tereprendező, egyengető, meg tankkiszabadító tankok. Ha valamelyik lepukkant, akkor segítenek neki. Meg így kiegyengetik a területet. Az igen, ott hozzák ki a repülőből basszus a tankot. Mindenféle korabeli cuccok kiállítva. Ott is sörmellövedék például. Az se kicsi. Itt a partra szállás makettje. Fú, ez a csávó is elég durva. Ez a Sherman 5 rák névre hallgat. Akna tisztogató. Ment, robbantgatta az aknákat, ezt a többiek meg mehettek utána vígan. Néha oda basszottak el, gondolom. Egy GMC Duck. Valami úszó kacsa izé. Jószág. Meg a hajó makette, hogy a tankokat szállították. Ja, itt mindenféle ilyen ágyú meg géppuska szimulátorok vannak. Itt a Tigernek a hátulja, a Tiger 2-nek. Itt egy Cruiser Ram Mark 2, csillagmotoros. Wright Continental. Na, itt meg egy, nem is tudom mi ez, mindennapi élet a fronton. Be lehet jönni. Zárva. Na mindegy. Hétköznap van, ilyenkor alig vannak, itt úgy tűnik. Hatalmas ez a múzeum, és úristen, hát nem. Hát én elkezdtem fényképezgetni, de hát nem lehet. Ott veretik. Vadmac. Szép. Háború korabeli berendezés. Tanktesztelés.
Na, itt egy páncélozott vonat is van. Arra. Ez se kicsi. Thornycroft. De ez így borzasztóan néz ki, szerencsétlen jószág. Bison. No, itt a Matilda. Okos megint. De ez ilyen Canal Defense, ez a csatornavédő, Doveri. Világító tornyot is raktak rá, hogy azért tudni lehessen, hogy merre, mi merre, hány méter. De világító tornyos Matilda. A38-as Valiant Cruiser. M4A1 Sherman 2. Nagyon jól meg van csinálva a páncélja, sokkal jobb, mint a játékban. Ezért van egy pár ágyú rajta még elől is, hogy nehogy valaki kicsipkedje a végén. Valami szerintem félrefutott jószág lehet, mert amúgy néz ki, mint ami túl hatékony lett volna. Panzerkampfwagen 4. Ez már azért funkyban néz ki. Itt is szétlőtt ágyú torony, de ez nem kicsi az ágyú azért. Meg a Jagdpanzer oldalról megint. Ez a Praying Mantis imádkozó sáskára keresztelt, nem tudom milyen jószág, azt sem tudom mire való. Na itt is van. Megint egy szimulátor. A Panzer 3 kettévágva. Még bele lehet nézni. De azért nem lehetett túl jó ebből lakni. Sturmgeschütz 3. Ja, ez faszállító volt? Ja. Hogy benne ragadjon a sárba. Cruiser, a Crusader. Crusader 3. M1441 médium. Hát, itt látszik, hogy mekkora páncélja körülbelül. Nem nagy. 25 centi kb. Ja, ezeket bírom, ezek kis utánfutós kutymákat. Na, mit akar? Mindegy, ők tudják. Fölbejzeng. Abba se lehetett azért kellemes lakni. Ez egy Mormon Harrington nevű jószág, de ez se néz ki valami életbiztosításnak. Na, Rotatrailer. Hát ez mire jó?
Egy nagyon nem populáris design. Sose tudtak elég. Hát ezt tudod mire való? Ebbe vitték az üzemanyagot. De nem volt túl populáris, vagy nem volt túl népszerű, mert hogy amint látjuk, hát hamar kilukadt, meg fölrobban. Meg segbe rúgtam, meg rátolatott, meg ilyenek. Úgyhogy Teklamit cég gyártotta. Nem belefutottam egy csoportba. De szép ágyuk vannak itt. Szép sorba rendezve. Ez a legnagyobb a Tiger 1-nek volt. Aztán a Sherman. A második legnagyobb a Shermané. A harmadik a Grand Medium M3. Aztán az Armitage Stuart. Aztán a Crusader 3. Aztán a Vickers A10 Hartley. Ez pedig a 95 mm-es hóvicerágyú. Na, azokat pedig fölülről lefele a Tortoise-nak a tankja, vagy a ágyúcsöve, a legfelső, alatta a Charioteer, aztán alatta a Comet, aztán a Churchill Mk7, aztán a Ram Mark 2, aztán a Mark 5, az a kis döde.